jelentve! Vegyétek tudomásul! Fel lesztek jelentve! Rendőrség! Na most megnézzük, hogy melyik a harmadik vágány, aztán felszállunk a vonatra és elutazunk messzire, ahol a madár se jár, igaz? Igaz. Csak várunk egy kicsit, amíg ezek az utálatos rendőrbácsik elmennek a sunyiba, igaz? Igaz. Mehet, gyere! Ugyanis az történt, igen tisztelt kapitány úr, hogy egy békésen utazó magyar állampolgárral szemben a vasúti dolgozó kicsinte nem elhanyagolható része olyan atrocitást követett el, illetve hát engedett meg magának. Szikszaikám, maga az? Nem. Bocsánat, azt hittem egy ismerősöm. Szebb jövőt! Adjon Isten! Olyabban kutyás őrök járkálnak. Tudta? Nem. Ki az ismerőse? Bizonyos Szikszai. Ismeri? Névről nem. De magát már láttam egy másik vonalon, igaz, hogy utazott egy másik vonalon? Na, nézze, én egy hónapból csak két hetet utazom. Mi van a lakása? Ajaj, egy villa. Ez is egy átképzős mozdonyvezető. Az. Egyébként Károlyi vagyok. Ja, örvendek, Balog. Nekünk már van helyünk. Magának telefonja van? Csak a legszükségesebb esetben használom, de most azt hiszem, hogy hívni fognak. Nem zavarom? Arra is megvan a módszerem. Pálpusztai. Két hónapos. Ha olyas valaki ér a kupéba, aki nem szimpatikus, akkor két percnél tovább nem bírja senki. Legfeljebb a gyöngyhalászok. Rakja már el! Ahogy mondja. Mit bámul? Azt a formás nyakát nézem. Miért nézi? Mi maga szatír? Ha nem szégyelni mutogatni. Ellenben van nálam egy gyönyörű szép nyaklánc. Szegény feleségemé volt. Csudára illenék a maga nyakára. Nem adom, drágám. Ezüst? Ma ne. 28 karáttól színarany. A férjem ékszerész volt. Mindjárt jön, majd megkérdezem tőle. Ékszerész volt? Na hát, rögtön visszajök, csak van egy kis elintéznivalóm még. Figyelem, személyvonat érkezik a harmadik vágányra. A vágány mellett kérem, jön. Vigyázzanak. Egészen pontos. Már látni? Én innen látom. Tudja, mennyit késett ez az óra az utóbbi 40 évben? Nem tudom. Két másodpercet. Nem hiszi, mi? Nem hiszi, igaz? Igaz. Uram, én nem szóltam semmit. De látom magán, és ha én azt mondom, hogy be tudom magának bizonyítani, hogy összesen két másodpercet késett 40 év alatt, akkor mit mond? Semmi. Hát akkor én meg közlöm magával, hogy én nem szoktam hazudni, ezt tessék tudomásul venni. Én meg közlöm magával, hogy én nem mondtam azt, hogy hazudni. Nem mondtad, de úgy nézed. Uram, én mindig így nézek. Igen? Igen. Az elég szomorú. Tudja mi? Hagyja nekem békét. Szikszaikám, erre! Jöjjön! Halló! Halló, jó ember! Itt van a férjem, meg akarja nézni a nyakláncot. Vigyázott?
Mondjuk azt, hogy minden helyet foglalt. Mi mondjuk? Nem akarok egész éjjel ezzel a spinével együtt utazni. Jó napot! Jó napot kívánok! Sajnos minden hely foglalt. Hogy foglalt? Itt nincs hely. Igen, de megkértek, hogy nagypapa! Gyerekkel vagyok. Hol szabad? Ide mellénk, tessék. Nagyon kedves, köszönöm szépen. Köszönjük szépen, kicsit. Sajikám, végre megjött. Szia! Maga hogy kerül ide? Engem ide behívtak, de magát nem hívta senki. Ez egy 8 személyes fülke. Itt még legalább 3 szabad csak elva. 2. 3. 2. Most mondják meg, a 20. század végén. Gyerünk, fiam! Véle, fiam! Nyisd ki az ablakot. Azt kérem, ne tessék csinálni nekem középfültő gyulladásom van. Legyen szíves, húzza be az ajtót. Mondjak valamit, nem dohányzó fülke. Na de itt olyan rémesen büdös van. Talán én vagyok büdös. Hát én ezt nem bírom tovább. Megfulladok. Na, csak nem teszenek elmenni, ilyen jó helyet nem fognak találni, igaz? Gyere, fiam! Igen. Őszintén sajnálom. Majd megkeresem önt a nyaklánccal. Ha az is ilyen büdös, tartsa csak meg! Na most aztán sürgősen húzzuk le az ablakot. Köszönöm a segítséget, uraim. Nincs egyébként, Bozsó. Adj Isten. Balog. Nem tévedek, az illat pálpusztai. Uram, önnek kitűnő a szimata. De hogy kerül ide ez a rakás szar? Az iskolában képzőművész szakkörbe jártam, ma is formázok ezt-azt, és ha nincs helye vonaton, mindig bedobom ezt a figurát. Mi a pálpusztai riasztót alkalmazzuk? Az se rossz, csak az maguknak is büdös. Hát uram, sajnos nincs tökéletes boldogság. Hívtam az egyik barátomat, hogy utazzon velünk. Mégis egyet többen lennénk, igaz? Igaz. Helyes gyerek. Az én unokám. Nem is olyan helyes. Miért nem jött a barátja? Bement a szociba. A családja rábeszélt. Ja, a családja is. Telebeszélték a fejét, hogy jobb a szociba, mint idekint. Hát bement. Pedig rendes ember. Jogi doktor. Bizony, gyámügyes. Minden rendelet a kis ujjában van. De addig győzködték, míg a végül beadta a derekát. Mondjak valamit, család ellen nincs orvosság, igaz? Igaz. Összefogott a család és megdumálták. A család? Egy nagy összeesküvés. Ezt ismerem. A család. Minden elsőjén ott állt a család az ajtóban, más napokon pedig a kutya nem törődött velem, hogy mikor ez haza a fene. És hogy egyáltalán haza tudok-e támolyogni a fáradtságtól. De elsőjén az egész család ott állt. A feleségem, az anyósom, a 4 gonosz kölök, és egyszerre kérdezték. Mit kérdezték? Számon kérték. Apa, mennyi pénzt hoztál? Odaadtam. Mindet odaadtam. Odaadom ugye a pénzt. Belépek lefürödni, hát láttam, hogy a karórám rajtam maradt. Kilépek a fürdőszobából, hogy letegyem, nehogy pára menjen bele, ugye, és akkor... Hát akár hiszik, akár nem, uraim. Az egész családom ott áll. A feleségem, az anyósom, a 4 gonosz kölök. És forgatják, motozzák, rázzák a levetett ruháimat, a nadrágot, az enyet, a gatyát, a zoknit! Hogy nem maradt-e benne véletlenül egy fillér is. Kirohanok a konyhába, felkapom a kenyérvágó kést, ledobom a fürdőköpenyt, és mezítelenül a szoba közepén nyújtom nekik a kést. Nesztek, itt van. Vágjátok belé, nézzétek meg, hogy nem maradt-e még egy 20 filléres a bőröm alatt. Szabad? Nincs hely. És az? Az se szabad, az illető most ment ki. Csak... Bozsókám, mintha ott még lenne egy kis hely, hát nem? Hát ami azt illeti... Igen, tulajdonképpen itt még
Lesz egy hely. Tessék parancsolni. Köszönöm a kedvességük. Szabad kérdeznem, meddig utazik? A végállomás. Semmit. Végtelen szomorúság. Temetésre megyek. Köszönöm az együttérzést. Maguk jó emberek. Bozsókám, nyisson ablakot. Ez közénk való, maradhat. Mondjak valami? Megyünk. Észre se vette. Na, akkor én is megyek. Vigyázzon, az előbb itt ment el a prímás. Kit érdekel a prímás? Ott hegedülök, ahol én akarok. Jó, én figyelmeztettem. Magának vannak gyerekei? Kettő. De nem érdekelnek, kitagadtam őket. Mindenből, kész! Nem tudom, miféle busás örökség lehetett az, amiből kitagadta őket, ha maga itt zögykölődik az éjszakai személyen. Maga azt hiszi, hogy én azért utazgatok itt, mert nincsen pénzem? Talán ez a hobbija, na ne. Na és ha igen, mondjak valamit. Ha én akarnám, akkor én nekem annyira el tudnám foglalni magam. Mivel? Telefonálnak hetenként, hogy menjek be a vállalathoz. Hol voltam? Telefonálnak? Hova? Hova? Ide! Ide telefonálnak, meg üzengetnek. És mit üzennek? Hogy miért nem megyek be, mert miért nem járok arra, meg ilyesmi. Jól! A búcsúztatásomkor! Hát olyan cécót csináltak, hogy már én mondtam, hogy gyerekek, hát azért nem kell ez. De ők meg ölelgettek, meg szorongatták a kezemet, hogy Béla bátyám, így, meg Béla bátyám, úgy, hát majd visszajön. Illetve hát szóval, hogy el se engednek. Szükségük van a tanácsomra, tapasztalataimra. Mondjak valamit? Azóta se mentem be, se vállalati ünnepségre, se máskor. Lehet, hogy ezt egy nyeretlen két éves elhiszi magának, de ki, aki csak egy kicsit is ismeri a viszonyokat, az tudja, hogy magát a kutya se kereste. Se telefonon, se másképp azok után, hogy végre sikerült nyugdíjba küldeni magát, és így megszabadultak magától. Miért? Magát talán hívták? Magának talán betartották az ígéreteiket? Maga nem vette be a hízelgéseiket, meg a hazugságaikat? Ugyanúgy, mint maga. Az egész tantestület könnyes szemmel búcsúztatott, szorongatták a kezemet, ölelgettek, hogy jaj, hát nélküled el se tudjuk képzelni az iskolát. Hát nélküled nem lehet becsengetni egy órára. Gyere vissza, közénk, visszavárunk, hozzánk tartozol. És? Hetekig ki sem merte mozdulni otthonról, hát ha akkor jönnek, amikor éppen leszaladok vásárolni. Aztán kiakasztottam az ajtóra egy blokkot, tollal, hogy arra írják az üzenetet. És az első fél év után leakasztottam a blokkot, ami üres volt. Leszámoltam búcsúbeszéddel, öleléssel, forró készszorítással. Nem kellek én már a kutyának se, uraim, és maguk se kellenek. A görög mitológiában van egy hegy, ahová kivitték az életképtelen csecsemőket, meg az öregeket. Ott hagyták őket? Nem, Bozsókám, nem. Lelökték őket, hogy biztosan elpusztuljanak.
Tisztelt uraim, lehet választani. Melyik a humánusabb módszer? A görögöki a fizikai megsemmisítéssel? Vagy a magyar módszer? Erkölcsi hullát csinálni a szerencsétlen vénszivarból. Jöjjön rá saját magától, hogy fölösleges, már útban van mindenkinek. Előbb-utóbb csak összeroppan az ürge, és levonja a tanulságot. Milyen tanulságot? Amilyet akar. Csukják az ajtót! Csukják az ajtót! De amatőr, te fakkeszünk! Te elmuzsikálod a becsületes cigány emberen a keresményét, hogy nem sül le a bőr a pofádról! Te nyugdíjas! Megmondtam, hogyha még egyszer kézbe veszed a vonót, jól van már, ne üvöltözöl! Mondjak valami? Ezek egyszer tényleg megkéselik magát. Hát ezek nem viccelnek. Mit csináljak? Menjek koldulni. Hát ideg alatt csinálok valamit azért a pár fillérért, amit kapok. Nem csak a markomat tartom. Már megint mi volt ez? Nem félnek abba a ráncos bőrükbe? Meg akarnak késelni, kalauzul. Mert olyan hamisan játszik, igaz? Igaz. Már megint sikerült a fizető utasokat kiüldözni, mi? Az egyik utas panaszkodott, hogy odaszálltak az ülésre. Eddig csak párpusztaival dolgoztak. Azt tovább fejlesztettük, kalauzul. Bozsókám, mutassa meg a műalkotását a kalauzulnak. Tessék parancsolni. Hogy van kedvük még marháskodni vén hulla jelöltek. Ha magukra néz az ember, elsírja magát. Hé, magának van a jegye? De a végállomásig. Melyik végállomásig, mert ez csak 180 kilométerig érvényes. Hogy? Hát ez nem a Szombathely? Ahogy mondja, a következő megállónál szálljon le, még eléri a visszamenő vonatot. Temetés lemegy? A bátyám. Szállítsák le a következőnél. Igenis. Kinn áll egy ember, azt meg ültessék be oda. De semmi pálpusztai értem, olyan maguk korabeli. Csak úriember. Na. Jöjjön be, üljön le oda. Köszönöm. Jó estét kívánok. Jó estét. Jó estét. Ide, ide tessék. Köszönöm. A nevem Lukács. Majd igyekszem a legkevesebbet zavarni. Minket aztán nem lehet zavarni. Különben Bozsó. Lukács úr szintén retúr. Hogyan? Úgy értem, hogy oda-vissza, hogy végállomásig meg vissza? Nem. Én csak oda. És ha szabad kérdezzem, mert talán esküvőre, hogy ilyen tip-top, ahogy mondja. Nem, nem. Egy bizonyos ügyet kell. És utána ott is marad? Igen. Azt hiszem, vagyis biztos. Kár, önt el tudtam volna képzelni közöttünk állandóra is. Szabad kérdeznem, családja van? Hát, van is, meg nincs is. Két fiam a tengeren túl. Amerika. Új-Zéland. Az se rossz. Egyszer én is majdnem befizettem oda egy társas utazásra, de tudja, hogy van az. Nem akarok kiköltekezni. Csak azt tudnám, Szikszaikám, hogy maga mire spórol, se kutyája, se macskája. Most? De később? Mikor? Mikor, mikor? 10 év múlva, vagy 20 év múlva. Hány éves maga, csessze meg? 73. Mit akar maga 20 év múlva? Alulról fogja szagolni az ibolyát. Ha egyáltalán lesz orra. És ha föltalálnak közben valami élethosszabbító gyógyszert, mondjuk, pirulát, kenőcsöt vagy injekciót, nem lehetséges, tanár. De lehetséges. Na, ugye. Maga tanár volt, csessze meg. És akkor kitolódik az életkor. 100 év lesz, vagy 120 év. És ha mondjuk megszüntetik közben a nyugdíja, nem ez lesz az első disznóság, amit elkövetnek ellenünk. Egyre több lesz a nyugdíjas, és egyre kevesebbet akarnak dolgozni a fiatalok. Nem, uraim! Én nekem mindig lesz annyim, hogy fönntartsam magam. Nem fogom kiszolgáltatni magam ezeknek. Kiknek?
ezeknek, akiktől manapság minden függ. Ezek a mi fiaink és az unokáink, akiktől minden függ manapság. Ott egye meg őket a fene. Na, erről van szó. Látják ezt a kis gyereket? Hát én elloptam tőlük. Kiktől? A fiaméktól. Most már legalább megtudják, hogy milyen az üres lakás, a csönd, amikor senki sem nyitja rájuk az ajtót, senki sem mondja azt, hogy papa, igaz? Igaz. És nem keresik? Dehogy nem. A rádió is bemondta. Csak hogy mi kicselezzük őket. Ők nem tudják, hogy máma ezen a vonaton, holnap meg azon a vonaton utazunk, igaz? Igaz. Megmutatom neki az országot. Éjszaka? Van mindegy. Mi ketten nagyon jó meg vagyunk egymással. Közös az ellenség, igaz? Igaz. Na, uram, most kell leszállnia. Hát szerintem nem fogok odaérni a temetésre. A kalauz úr azt mondta, hogy eléri. Miért nem figyelt jobban? A bánat, ugye, megzavarjám az ember. Bizony, minden jót, jó utat. Gizikém, Isten veled, barátnőd, Ica. Uram, hát maga eltévesztette még a koszorút is. A bátyja halt meg, nem? Igen, az egyetlen bátyám. Ezt akarja a sírjára tenni? Hát vagy kirőgik, vagy nagyon megverik. Hát hálára nem számíthat az ember manapság. Isten veli. Hetven perc múlva itt az ellenvonat. Igen, köszönöm. Állítólag van itt valahol egy alagú? Van, de már egészen közel a végállomáshoz. Hát nem annyira közel. Innen még van. Jó, másfél óra, pontosabban 1:44. Tudja, kérem, hogy ez az óra az utóbbi 40 évben mennyit késett? 2 másodpercet, még az irigységből egyeseknek nem is nagyon tetszik. De az alagutat nem látni, mert már teljesen sötét lesz, mire odaérünk. Köszönöm. Önt érdeklik az alagutak talán? Nem, egyáltalán. Csak valaki említette, hogy ezen a vonalon van egy alagút. Azért kérdeztem. Egyáltalán nem érdekelnek az alagutak. Mondjak valamit? Adé magának nagy szerencséje van, hogy van hova mennie. Van úti célja. Igen, igen. Valóban. Mi ugyanis nem tudunk sehova. Hát mi itt lakunk? Itt van minden vagyonunk, a ruhatárunkat, a testünkön orjuk. Egy szóval leküzdöttük magunkat, Lukács úr. Egy élet szorgalmas és áldozatos munkájával sikerült ide jutnunk. Én például a Lordok házának voltam lakója. Na, ne tévessze meg, tisztelt uram, ne Londonban keresse Budapest főváros ingyen szállását. Becézzük így, tréfás kedvű nincs telenek. Aztán egyszer valaki, egy hivatalos személy kitalálta, hogy egy hónapban egy személy csak 17 éjszakán át veheti igénybe ezt a szállást. Nem 16 vagy 18, 17. Na képzelheti, milyen pánikba estek szegény öreg aggasztjának. Úgy futkostak, mint a csótányok egy elhagyott padláson, a föld gyújtják a villanyt. Szerencsétlen nincs telenek. Azt hiszem, ez is volt a céljuk. Mit lebzseltek itt az állampénzén? Takarodjatok, vén hullajelöltek, ahogy a mi aranyos humorú kalauzunk becézget bennünket. Na, akkor szálltam föl az éjszakai személyre, és én már le se szállok róla. Csak abban reménykedem, hogy aki ezt a 17 éjszakát kitalálta, az egyszer úti társunk lesz valamelyik vonalon. Állandóra, túr, retúr. Nem cserélne velem helyet? Minek? Innét jobban látnám a folyosón a pipiket. Itt nem látni elég jól a lábuk. Nem marháskodjon már folyton. Ennyire érdeklik a nők. Uram, én zsenge ifjúságom óta a nők bolondja vagyok. Például 3 éves kisovis koromban egyszer autódudának néztem az óvónéni elejét, és elkezdtem rajta dudálni. Azóta is, ha elejét látok, legszívesebben dudálnék. Hova nőkre utazik? Na, nekem mindegy, hogy kicsoda, meg hány éves. Az a fontos, hogy legyen neki. Hey,
itt egy gyerek van, igen? Ha maga tényleg tanár volt, csessze meg, akkor magának tudni kell, van szebb egy női testnél, hm? Itt egy dudol, itt egy mélyedés. Ha egy nőt menni látok, csak arra gondolok, hogy milyen mozog. Ha meg biciklizél nőt látok, akkor teljesen elvesztem a fejem. Legszívesebben lerángatnám a bringáról, és ott az, hogy maga se egy agyra gyúrt pasas haja. Csak a nők járnak hozzá, szívesen mi más? Mi, magánk más is? Na, haja. Például mi? Például sok mindent. Például mi? Az élet például. Az élet. És mondja, mióta impotens? Jaj, ne személyeskedjünk, inkább... Ó, Szikszai úrral múltkor a kelebiai vonalon kitaláltunk egy játékot. Ja, a számolós. Az. Az mi? Az, hogy valaki elkezd magában számolni. Egy, kettő, három, stb. És mikor egy másik valaki szól neki, hogy állj, akkor megmondja, hol tart. Na, és akkor a mai dátumból levonunk annyit, amit mondod. Egy, akkor az tavaly. Kettő tavaly előtt. Megpróbáljuk? Meg. Én számolok, jó? Jó. Na most? 52. Kérem szépen. Akkor azt mondja, hogy 1990-ből 52 az... Az 38. Úgy van. 1938. Most mindenki mesélje el 1938-ból a legszebb emlékét. Elkezdi? Én? Igen. Tizenkilenc éves voltam. A szüleimmel laktam Újpesten. Egy nagyon csinos kis családi házunk volt. A kéményen szél kakas forgott, a kertben rózsák, a rózsák mellett színes üveggömbök. Szerszámkészítő idomszerész műszerész voltam. Fogadni mernék, hogy nem is tudják, hogy mi az, mi? Hát, manapság már ilyen nincs. Fehér köpenyben dolgoztam, egy olyan tiszta műhelyben, amilyenek manapság a patikák. Szombat esténként átmentünk a polgári körbe. Szalonzene szólt, tangó harmonika, szaxofón, nem ám olyan hétköznapi fúvószenekar. Aztán csináltattam egy kockásnadrágot, az apám kártyapartene volt az úri szabónak, meg egy szürke nadrágot, olyan finom halványkék csíkok voltak benne. És emlékeznek, az a nagyon széles nadrágszár volt a divat. Tangó nadrág. Csak úgy libegett, lobogott az ember lábán, amikor járt benne az ember. Szegény anyám, mondta is nap sokszor, hogy na, most már igazán jó parti lettél, nagyszerű szaknál, remek állásod. Az új nadrág, az lobogott a lábam körül. Jaj, olyan szépnek tűnt minden. Olyan mesebeli szépnek tűnt minden. És milyen rohadt okádék lett minden. Itt nem játszunk, ha maga bő. Mondjak valamit, 938-ról beszélünk, vagy nem? De miért? Ezt mondják meg. Mi szorgalmas voltam. Takarékos, istenfélő. Miért nem sikerült nekem semmi ebben a rohadt életben? Miért pont az apám házát kellett lerombolni az útépítésnél? Miért pont azt a lányt vettem feleségül? Soha nem szeretett. Minden körkövet ellenem nevelte. És aki a bolondok házába akar csukatni, hogy nyugodtan élesen a szeretőjével a saját lakásomban. Hát ki volt az, aki rábökött a nevemre a nagykönyvben? Hogy ezt Lausra kell tenni! És mit csinál? Menni tud, enni tud, aranyos unokája van. Mit akar még 70-en felül? Örüljön, hogy él. Örülök! Örülök! Nem látszik rajta?
Azért találtuk ki ezt a játékot a tanár úrral, hogy mindenki elmondhassa a legszebb emlékeit. Maga nem érdemli meg, hogy szép emlékei legyenek, mert mindig csak a rondaságra gondol. Szikszaikám, nyugodjon meg. Most meséljen maga. Én? Persze. Én 1938-ban. Én katona voltam 38-ban. Nem fogják kitalálni, milyen fegyvernemnél szolgáltam. Repülős? Nem. Kerékpáros. A laktanya udvarán gyakoroltuk az alakzatokat. Oszlopba fejlődés, kanyarodás egyszerre, csillagalakzat, akár a cirkuszban. Aztán jött a kuplerályos gyakorlat. Odas bicikli mentek? Nem, az udvaron. Ez is csak gyakorlat volt. Szóval az őrmester úr babos kendőt kötött az egyik baka fejére, ez lett az örömlány. Aztán az örömlánynak meg azt kellett mondania, szép vitéz úr, gyere be! Nekem tetszett szó? Bányom! Szóval, szép vitéz úr, gyere be! Erre a bakáknak kórusba harsányan azt kellett válaszolni, nem megyek be, büdös ribanc, tőled kapni minden francot. Na, aztán, mielőtt leszereltünk, kitört a háború. Akkor már rajparancsnok voltam. 12 emberem biciklizett mögöttem. Akár iszik, akár nem, az egész rajból én maradtam egyedül életben. Voltak itt, földobott egy akna bicikliével együtt. Mint egy légtornász úgy repült. Voltak itt meg egy sorozat, úgy vágott kettő, hogy itt egy fél ember egy fél biciklivel, ott egy fél ember egy fél biciklivel. Ez lett a vidám katona életből. Hát Bozsókám, a maga történetétől se fogtam a hasam a röhögéstől. Tudja mit, inkább a nőkről beszélt volna. Úgy látszik, a mi szép emlékeink végül mindig megrohadnak. A tanulság? Volt egy régi tanárom, aki egyszer mesélte, hogy a dongó hatalmas törzse és rendkívül kicsiny szárny felülete miatt az aerodinamika mai álláspontja szerint teljesen alkalmatlan a repülésre. Ezt a dongó nem tudja, és röpül. Hát uraim, így vagyunk mi is. Hova telefonálnak? Sehova! Parancsoljanak, uraim! Tessék! Amerikai, mint! Bocsásson meg! Ő nem akar beszállni a játékba? Köszönöm, de... A múltkor nagyon jól sikerült, igaz, tanár úr? Igaz. Egyébként, ami azt illeti, én pont 938-ban esküdtem meg a feleségemmel. Na, végre egy boldog történet! Az elemi iskola első osztályában ismerkedtünk meg. Bozsó úrnak igaza van, már 6 éves korban is létezett szenvedélyes szerelem. Mert amit én éreztem, uraim, az iránt, a szőke kislány iránt, a szenvedélyes, hatalmas, lángoló szerelem volt, ami attól kezdve nem múlt el soha. Hogy soha? 38-ban feleségül vett, és 50 éven át éltünk. Kimondhatom, mert így volt. Boldog házasság. Nagyszerű! Mondjak valami! Ez tényleg jó játék! Velencébe utaztunk Nászútra. A szállodai szobánk ablaka egy csodálatos kertre nézett, ahol minden este hangverseny volt. Álltunk az ablakban, egymást átölelve, és hallgattuk a koncertet. Életem legboldogabb napjai voltak. Grieg zongora verseny, utána Vivaldi. Ámor. Parancsa? Az Ámor hegedű verseny, az volt. Ön is hallotta talán? És Mendelssohn. Igen, fantasztikus volt. A közönség nem engedte le a művészt a pódiumról. Mi az ablakból tapsoltunk és újráztunk. És az utolsó ráadás. Paganini.
Mi van magával? És maga honnan tudja, hogy mi volt ott? Szikszaikám, csak nem maga játszott. Maga művész volt, csesszeme. És ez lett belőle. A koncentrációs lágerben lefagytak az ujjaim. Aztán büdös lebújogva húztam botfülű prímások mögött, még végül ki nem rúgtak a korom miatt. És most ez a koszos, füstös fülke a lakásom, ahol életem végéig zögykölődhetek idegen emberek között céltalanul. Végállomástól a végállomásig. Ennyi év után hadd köszönjem meg azokat a csodálatos estéket. Kérem. A feleségem nevében is. Kérem. Akkor most a kedves nagyságos asszonyhoz tetszik utazni, nem de? Aranylakodalomra. Nem tud számolni, az 1988-ban volt. Hát, ez az igazi boldogság, mi? A feleségem már nem él. Azon a este, amikor a fiaim külföldre költöztek, föltette a lemezjátszóra a Vivaldi versenyt, és fölakasztotta magát. Úristen, ez rettenetes. Szóval a maga szép emlékei is, a magái is mind elrohadtak, mint az összes 70 évesé. Bozsó, mégis, hozzon nekem is egyet. Oké, akkor három üveg. Mondjak valamit, persze. Régi kartonpapírból készült, nem olyan mostani vékony fajta. Világos, a régi névjegyeket régi kartonpapírra nyomták, és... Az a kartonpapír olyan éles volt, mint a penge, de hát mindjét lehetett volna várni vele, vagy akár még zárakat is nyitogatni, én hallottam. Annyi ilyen esetet hallottam. Na, mit szólnak ez a prima kis vagdalt húskonzert? Honnan van? Remélem nem a kukából. Kérem magamnak, nem szoktam kukába kotorászni. Azt mesélem, mi volt ezzel a névjeggyel? Egyél picinyem, ham? Miért nem azt mondom éppen? Belesütöttem a kenyér közepébe. Maga sütötte? Hát egyszer sütöttem is. De volt úgy, hogy csak beletoltam a kenyér közepébe, így-ni. Most sütötte vagy beletolta? Ham. Amit tudtam, mesélek a kedves utitársamnak, akkor nem sütöttem, akkor csak beletoltam, ugye? Közepébe is bevittem az ABC-be, így vittem be, hogy senki ne lássa, aztán akkor szépen áttettem a kasaramba, illetve hát a szatyróba, hát akkor már nem titokba, akkor már sürgölődtem, forgolódtam, hogy minél többen láthassák. Nagy svihák maga, Károlyikám. Mondjak valamit. Alig vártam, hogy lebukja. Bocsánat, de hát miért akart lebukni? És egyáltalán miért vitte be a kenyeret az ABC-be? Mert abban az üzletben mindig úgy néznek az emberre, mint valami tolvajra. Főleg a nyugdíjasokra. Mindig a sárkatban van valaki, minden gondola mögül gyanakvó pillantásokat vetnek rá, de mindig van ember. De arra, hogy tisztán mossák a kosarat, meg visszaváltsák az üveg, hát arra nincsen. Hát ezért vittem be a kenyeret az üzletbe, ha már keresnek valamit, hát találjanak is. És aztán? Lebukott, mi? Nekem jöttek vagy nyolcan, neki nyomtak a falnak, lögdöstek, aztán beurcoltak az irodába. Kiforgatták a zsebeimet, mindent bejegyzőkönyveztek közben, egyfolytában ültöttek. Rendőrt is hívtak? Hát, arra már nem emlékszem, de mondjak valamit. Hát ott álltam pucéran, mert levetkőztettek. Végig tapogattak mindenütt. Miért motozták meg, mikor azonnal láthatták a vekni kenyeret magánál? Ez nem logikus. Hogy még jobban megalázzanak. De akkor vége volt, aztán a herce hurcának, azt bővágattam a kenyeret. Elég itt a névjegyem. Hú, hogy ott mi volt? Semmi se volt. Hát, mit szól bele? Beszélgetek itt a kedves utitársammal, ő meg beleszól. Mit szól bele? Azt, hogy semmi se volt. Maga tényleg lopott egy vekni kenyeret, onnan névjegy, és elkapták. Aztán kuksolt, mert örült, hogy nem hívtak rendőrt,
Nem csak kidobták a boltból. Kikérem magamnak. Csak nem képzel, hogy ellopok egy neki kenyeret? Mi ne? Talán annyi pénze van? Mondjak valamit, nincsen annyi pénzem. De nem lopok, ezt tessék tudomásul lenni. Becsület is van a világon. Becsület? Én már tejet is loptam. Meg egyszer egy doboz sajtot is, igaz? Igaz. Csak hogy engem nem kaptak el? Szóval én ott voltam. Láttam az egészet. Igazán, hát ott volt és mindent látott, mindent hallott, akkor hol történt az eset? Mi? Hol? A ABC-ben történt, akárhogy is ordít. De melyikbe? A metró végállomásán. Nem is ott volt. Na látja. Nem is ott volt. Ahol? Valahol. Semmi köze hozzá. Mi köze hozzá? Az, hogy maga ezt az egész névegy históriát egyszerűen csak kitalálta. Jó lett volna, ha Vekniben benne van a névjegye. De nem volt benne. Hát nincs is névjegye. Hazudik itt össze-vissza. Ha. Bozsó! Bozsó egy nőt hoz! Öt percig volt lenne, és már is fölcsépett egy pipit. Nőmániás, megmondta. Akkor is ez. Akár kihoz ide, akárkit. Tessék. Jó estét. Jó estét. Jó estét. A barátaim. Ő pedig. Hogy hívnak? Szilla vagyok. Örvendek. Tessék helyet foglalni. Talán ide. Parancsoljon. Bocsánat. Tessék, egy sör. Ide is egy sör. És magamnak is egy sör. A buzsókám maga habzsolja az élvezeteket. Alkohol, nő, már csak a kábítószer van hátra. Nagy franc ez a bozsó, alig volt lett, 5 percig már is magácskával tért vissza. Tényleg? Jó. Akkor tényleg nagy franc. Nem tudom, mit ígérhetett. Sört. Így áll, Csilla. Mert mást ugyan mit ígérhetett volna? Szaikám, ne magából induljon ki. Ábrahám például 900 éves korában nemzette Izsákot is. Hol van ettől még bozsó? Melyik az a bozsó? Bozsókám, be sem mutatkozom. Hát előre minek, utána meg már teljesen mindegy. Ronda egy öröme van, pont mint egy lóé. Miért? Azt hiszi, a magáé talán szebb? Kopjál le, apuskám, nem vagy az esetem. Ne tegezze, mit képzel? Beül a kupénkba és mindjárt letegez? Utálom az ilyen bizalmaskodó nőket. De mit akar ez tőlem? Szólj már rá, izé! Bozsó. Bozsó. Ne játssza meg nekem magát egy ilyen gindáros. Micsoda? Mit mondott? Hát prostok vagytok, vagy mik vagytok? Nyugdíjasok vagyunk. Hát éppen azért. Azt tetszett mondani, hogy girland? Girland? Csak szeretnéd, öreg Mikulás. Én arról beszélek, ami a gatyátokba himbálózik. Ha olvastad a Berki Kapeller féle nagy anatómiai szótárt, ott láthattad színes képekkel a leírást. Na nem ahogy most kinéz, hanem annó, amilyen volt, valamikor, annó. Nem olvastad? Hát, fájdalom, sajnálatom, ura, nem. Csak érzed, mi? Amit ír a Berki Kapeller? Élemedett korban, gindáros, konyán csügg alá. Igaz vagy nem igaz? Igaz. Gindáros hogyan? Ha jól hallottam, konyán. És mi az, hogy csügg? Talán csüng? Nyugodjon meg, bozsókám. Élemedett korban már nem is csüng, csak csüng. És mondjak valamit, annak is nagyon kell örülni. Berki Kapeller minden szava arany. Bocsánat, kedves hölgyem. Lehet, hogy kegyed valamikor orvos volt? Szóval mégis a fölszálltál, Rózsa! Na! Nem megmondtam neked 100-szor, hogy nem akarlak a szerelvényen látni? Na kifelé! Maguknak, vénszarosoknak pont ez a nemi beteg alkoholista zsebtolvaj kell. Hát van maguknak szemük? Észre sem veszik, és már egy fillérjük sem marad. Na nézzék csak meg, amíg itt van. Hol a nyakláncom? Eltűnt a nyakláncom. 28 karátos szintiszta arany. Ellopta.
Polvaj! Ezt a szarszárs, karátos sárga rezet sajnálod? Hát örül, hogy elvettem tőled még, mielőtt a felügyelő találná meg. Tudod, az a nagybajuszos. Nála ültél a múltkor is, nem? Na gyerünk, Rózsi! Hagyjon már! Leadlak a megállóba! Ne lángol! Megmondtam neked, igaz, hogy megmondtam? A bozsókám, a nagy hódítás, a végzett asszonya. Hát azért egy kicsit sok. Nemi beteg, alkoholista, zsebtolvaj, ebben egy is elég volna, igaz? Igaz. És azt hazudta, hogy Cilla pedig csak egy Rózsi. Egyetlen szava sem igaz. Esküszöm önöknek, uraim. 28 karátos szintiszta arany. Szegény feleségemé volt. Pénzé kell tennem. És én nem is ismerem azt a felügyelőt a rendőrségen. Sose láttam. A nagybajuszos se. Tudjuk, Bozsókám, tudjuk, nyugodjon meg. Én mindjárt láttam rajta, hogy kiféle. Miben láttam? Hát ahogy leült itt ez a nő. Ahogy itt a sört üvegből. Mindjárt lehetett látni mindent. Mondjak valamit, én is üvegből iszom a sört, mégse vagyok alkoholista, nemi beteg, zsebtolvajnő. Mindenki üvegből iszza a sört. Na azért nem mindenki. Csak aki már megtette az első lépést a süllyesztő felé. Ön például biztos, hogy nem üvegből iszza a sört. Én egyáltalán nem iszom alkoholt. Soha, semmi. Ezért aztán tovább is érezheti magát civilizált embernek. Mert uraim, ott kezdődik a kivetkőzés a civilizációból, amikor már poharat sincs, és elkezded üvegből inni a sört. Aztán, amikor felveszed a földről az első eldobott csikket. És amikor lesni kezded, hogy kihagyja meg az ételét az önkiszolgálóba, hogy tovább ehesd. És amikor már azt se bánod, ha körülállnak, mégis derékig hajolsz a szemetes kukába, vagy hátra találsz valamit. Visszaváltható üveget, vagy egy összelapított konzervet. Amikor az első lépést teszed meg a lefelé vezető úton, ez nem látszik olyan súlyos lépésnek, és azt hiszed, hogy majd holnap visszalépsz, ám de holnap nem fölfelé, hanem megint lefelé lépsz, és akkor már kettőt kellene visszalépned, hogy oda juss, ahonnan elindultál. Aztán minden nap lejjebb. És egyre lejjebb és lejjebb süllyedsz, ám de akkor még mindig hiszel benne, hogy egyszer vissza tudsz kapaszkodni. Aki egyszer elindult lefelé, az már soha többé nem tud visszatalálni. Pedig milyen könnyű elindulni. Nyerd le, és tégy úgy, mintha nem tudnál semmit. Ezt mondta a barátom, amikor elmeséltem neki, hogy beadtam a vállókeresetet. Mert a feleségem megcsalt. Hogy képzeled is a becsület, az önérzet, válaszoltam neki. Mert akkor még nem gondoltam, hogy bekövetkezhet az, ami bekövetkezett. Gyerek volt? 3. Hát akkor tiszta a sor. Magát dobták ki a lakásból, pedig a feleséget csalta meg. Az asszonynak ítélték a gyerekeket, pedig ő volt az erkölcstelen. Végül pedig kirázták az utolsó fillért is magából, mert hogy ez a gyerekek érdeke. Pontosan, pontosan. 20 éven át fizettem a fizetésem 50%-át a feleségem kezéhez, a gyermekeim számára, akiket ugyan nem láttam soha, mert a feleségem hol azért nem engedte el őket hozzám. Ott maradt a lakásban minden, amit addig gyűjtöttem, szerettem. Először albérletbe mentem, de fél év után nem tudtam fizetni az albérletet. Így lettem albérlőből ágyra járó. Onnan aztán egy munkásszállásra vetődtem, majd a Lordok házába, végül ide. És mindezt miért? Tisztelt uraim, azért, ami ma már nincs, és egyáltalában nem is érdekes. Az önérzetért és a becsületért. Nekem 3 ingem maradt és 2 pár zoknim. Amikor nem részletezem, uraim, milyen viszontagságuk után a családom kidobott a házamból az udvari fáskamrába. Egyszer moshattam egy héten, mert nem kaptam többször vizet. Nem kapott vizet a saját házában? Villanyt egyáltalán nem kaptam, és kályám sincs. Úgyhogy minden reggel ingvizitet tartok, és azt veszem föl, amelyik a többihez viszonyítva a legtisztább. Így született meg a relatív tiszta ing fogalma. Nekem ilyen szempontból abszolút nincsen problémám. Mondjak valamit! Nekem se abszolút egy ingem van még egy katyám. És abban az egyben himbálózik az a kintárok. Konyán! És nem csünk, hanem csünk! Ahogy ez már élemedett korban tukál.
Bocsánat, tisztelt uram, nem értettem az imént. Mit írt ki az íróasztala fölé? Méltósággal megöregedni. Igaz? Igaz. Te csak aludj, kicsikém. Igen, mert úgy gondolom, hogy minden rosszat meg lehet szokni. De a megalázást, az emberi méltóság megcsúfolását... Mire gondol? Egy barátom mesélte, de nem mondhatom önöket? Mondjak valamit, egész éjjel ráérünk. Szóval a barátom sokáig nem tudta megszokni, hogy nyugdíjban van. Ezt ismerem. Minden reggel 6-kor felébredt, mint régen, amikor bejárt a hivatalába. Ugyanúgy készülődött, öltözött, és aztán 7-kor, amikor indulni szokott otthonról, rájött, hogy nincs hova mennie. És aztán? Kitalált mindenfélét, hogy az addigi életritmusa ne változzék. Kora reggel úszodába ment. Délelőtt a piacokat járta, összehasonlította a standokon a zöldségárakat. És kiszámította a sárgarépa árának a középarányosát. Utána meg csak ült egy padon az út mellett, és fölírta az előtte elrobogó autók rendszámát. Régi újságokat rendezgettem, dátum szerint sorba. Hogy minek? Egy olyan nap volt, amikor nem mehetett el otthonról, amikor a nyugdíját várta. Akkor egész nap állt az ablakban, és nézte, hogy jön-e már a postás. A postás 20 év körüli fiatal ember volt. A barátom megkérte szépen, ha lehetséges, azonos időben hozza a nyugdíjat. Vagyis vagy délelőtt, vagy délután, hogy ne kelljen az egész napot elvesztegetni a várakozással. A postás azt válaszolta, hogy örülje, hogy egyáltalán felhozza neki a pénzt. És ettől kezdve szándékosan mindig máskor vitte a nyugdíjat. A barátom állt az ablakban és nézte a teret, ahol a postás szokott keresztül menni, amikor a házba jött. Látta, hogy jön a postás, kiment az előszobába, kinyitotta az ajtót, és várt. Semmi. Állt a nyitott ajtóban órákon át. A postás nem jött fel. Szórakozott vele. Éjfélkor csengette fel, hogy csak most ért ide. Volt olyan is, hogy mikor a barátom leszaladt a sarokra az újságért, a postás közben a háta mögött felszaladt a lépcsőn, és bedobott a lakásba egy cédulát, hogy hiába kísérelte meg a kézbesítést, ezért másnap újra jön majd valamikor. Azt hiszem, uraim, hogy a szegénységet valahogy meg lehet szokni, de a megalázást, az emberi méltóság sárba tiprását... Fel kellett volna jelenteni. Majd fölpofozni. És mi lett végül? Mert gondolom nem hagyta annyival a barátja. Az lett végül, hogy barátságosan behívta a lakásba, amikor legközelebb jött. Behívta? És bement? Igen. Mert azt mondta a barátom, hogy meg akarja kínálni házi pálinkával, és a borravalót is kikészítette az asztalra. Erre a postás bement. Gúnyosan vigyorgott. Látszott rajta, hogy elégedett, hogy sikerült megtörni az öreg ember önérzetét, és megroppantani a gerincét. A körzet összes nyugdíjasa a kezében volt. Úgy táncoltak, ahogy ő fütyült. Érezte végtelen hatalmát a végtelenül kiszolgáltatottak fölött. Körülnézett a lakásban, megjegyezte, hogy ennyi idős embernek fölösleges ekkora lakás, és fölhajtotta a pálinkát. És? Aztán? Elment? Nem ment el. Lezuhant a földre az asztal mellé, a pohár kiesett a kezéből, a sapkája elgurult a fotel alá, és a fejéből csurgott a vér. Úristen, hát mi történt? Megölte. Hármat ütött a fejére egy részgyertyatartóval, de már az elsőre összerogyott. Akkor a barátom kivette a táskából a saját nyugdíját, kikereste a könyvből, és aláírta a nevét, becsukta a táskát,
Kívülről bezárta a lakást, és visszadobta a levérésen át a kulcsot. És melyik napon viszik arrafelé a nyugdíjat? Mármint a barátja felé. 29-én. Mondjak valamit? Ma 30-a van. Van itt büfékocsi? Nagyon megszomjaztam. Ebben még van. Köszönöm. Alkoholt nem iszom. Megmernék esküdni, hogy nem a barátjával történt. Hanem kivel? Kivel? Kettőt találsz. Itt áll a folyosón, néz ki az ablakon. Akkor nem is ment inni? Maga szerint képes lett volna. Miért ne? Én is képes lettem volna. Mire? Tudják maguk, hogy mit beszélnek? Vigyázzon, Bozsókám. Ez háború volt közte és a postás között. Aki először lő, az marad életben. Mint Vadnyugaton. Vadnyugat? Már itt tartunk? Kistiklék, aranynak mondott rézékszere, kislopások, ugye az más. De agyonverni valakit? Nem maga mondta, hogy elvették a villanypagától? Kályhája sincs, vize is csak egyszer van egy héten a saját házában. De nem akartak megölni. Azt akarják, hogy pusztuljon onnan. Egyelőre még életben van, ugye? Valamit egyáltalán nem biztos, hogy úgy van, ahogy ő ezt elmondta. Hallottam én már annyi ilyen mesét, minek a fele nem igaz. Maga csak tudja. Tanár úr, miért akar mindenki bennünket kicsinálni? Hát mit tettünk? Mit tettünk? Élünk. Aztán beszéljünk másról. Bozsó úr, meséljen a nőtől. A Rózsi után inkább hallgasson, jó? Csukja be az ajtót, szívhegy a fejem! Itt a Lukács úr alagútja. Ja. Jaj! Teljesen elhalt a lábam. Fáj is? Most nem. Miért nem megy be kórházba? Hogyne, hogy levágják. 70-en felül már nem vágják? Ezeknek nem számít. Nem fizetődik ki nekik. Csak olyan operációt csinálnak, amelynek van perspektívája. Hát nekik is el kell számolni. Ez egy drága operáció. Azt mondja, hogy menjek be nyugodtan? Persze, és hogyha mégis le akarják vágni, hát akkor kijön. Lepedős ágyban alszik egy pár napig. Jobb, mint a lordokházában. Igazam. Lehet, hogy karácsonykor bemegyek, akkor úgyis mindenki kijön. Lesz hely. Végállomás. A takarítás idejére szálljanak le, értem? Kérem. Nem beülni a rötyire, mint a múltkor. Igen, és te a múltkor csak bemegyünk a váróterembe, kalauz. Jobb lesz, ha kimaradnak a peronon. Nem minden állomás főnök szereti a pápusztait. Igen, is kimaradunk. Az az illető, akit ide tetszett hozni, az kiment a büfékocsiba, mert megszomjazott. Hova ment? Büfékocsiba. Na ne kábítsanak itt! Nincs is a szerelvény a büfékocsi. Ez egy jó vonal. Itt sosincs késés. Na és ha van, akkor mit késünk le? Akkor is, ha 23-14, akkor legyen 23-14. Na és ezzel itt mi lesz? Levisszük, valamelyik kocsiból csak előkerül. Kérem, maradjanak fenn a vonaton. Ne szálljanak le, köszönjük. Nem végállomás? Dehogy, de nem látja. Akkor még kell felmaradni? Talán elmarad a takarítás, nem kell leszállni. Maradjanak a vonaton! Nem kell, hanem tilos. Rendőrök! Maradjanak a vonaton! Biztos keresnek valakit. Leszálljanak le! Valamit. Ide jönnek! Menjenek innen! Mindenki jön vissza a helyére! És hát gyerekről esküdjenek meg, hogy egy szót se. Egy szót se! Semmi feltűnés. Itt hiába szimatolnak. Na de ide mutogattak a mi ablakunkra, én azt hiszem... Mit visz maga csessze meg? Lehet, hogy megtalálták a postást. Na és? Mi közünk hozzá? Ott voltunk? Na, de tudtunk róla, és nem jelentettük. Ez bűnpártolás. A gyereket nem adom. Én inkább... Gyilkosságról van szó, nem a gyerekről. De van,
Azt mondta, hogy a barátja volt, hát nem ő. Kérem engem, hagyjanak ki ebből, én jóformán nem is hallottam, hogy mit mond. Én 40%-os halláskárosult vagyok, és erről kérem nekem, papírom is van. Valaki ugye ilyesmiket csinál, minek kever bele másokat, főleg ártatlan embereket. Semmi közöm hozzá. Az egészhez. Jó estét. Jó estét. Kalauz úr mondta, hogy ebben a fülkében még egy úr utazott. Igaz? Igaz. Aludj kicsikém, aludkálj szépen. Lukács, így hívják. Lukács. És a kereszt neve? Azt nem mondta, csak így, hogy Lukács. És ismerte valamelyikük már előbbről is? Nem, mi nem ismertem. A Kalauz úr ültette be. És nem tudják, hogy merre lakik? Valami kis téren, az ablakból a térre látni. Melyik térre? Azt nem tudjuk. Csomagja van. Ez a kabát. Meg a kalap. Ide adnál, kérem. Tessék parancsolni. Kérem, mi nem ismerjük azt az embert, és bármit követett is el nekünk, semmi közünk hozzá. Ezt szeretném leszögezni. Elkövetett? És mit követett el? Semmit, ez csak olyan feltételezés. És mikor ment ki Lukács úr a fülkéből? Nem sokkal az alagút előtt. És azt nem mondta, hogy hová megy? A büféskocsiba, azt mondta. Mi akkor még nem tudtuk, hogy a vonaton nincsen büfékocsi, csak az imént mondta Kalauz úr. És ez a Lukács mondott valamit, amíg itt volt? Nem, nem mondott semmit. Egész úton egy árva szót se szólt? Csak annyit, hogy nem akar zavarni. Kész? Többet egy szót se? De még azt is mondta, hogy megszomjazott. És kiment. Bocsánat, megtudhatnánk, hogy miért keresik? Nem keressük. Megvan. Az alagútban kiugrott a vonatból, és szörnyet halt. Nem találtunk nála semmit. Gondoltam, önöknek talán mondott valamit. Köszönöm, most már leszállhatnak. Holmiát elvisszük. Jó éjszakát. Hát ezért mondta, hogy ő nem retúr, hanem csak oda. Kérdezett az alagútról. Nem kellett volna elmondani a rendőröknek? Mit? Hogy megölte a postást. A barátja tette, hallotta, nem? Vagy ezt se hallotta? Egy szavát se hittem. A szeme se állt jól. Tipikus gyilkos ábrázata volt. Hát akkor tessék, kérem, menjenek utánuk és mondjanak el nekik mindent. Vagy várjunk, visszahívom őket. Mondjanak el mindent. A gyerekrablást, meg a sárga réz aranyláncot, a névjegyet a kenyérbe, minden. Ne ordítson, jó? Igenis, ne ordítson. Miért most már nem süke? Semmi köze hozzá. Inkább annak örüljön, hogy nem derült ki semmi. De kiderült, hogy magukból a nyomor meg a szegénység kiirtotta a szolidaritás utolsó szikráját is. Áruló! Na, kikérem magamnak! Mondja vissza, hallja! Mondjak valamit! Ne mondjon semmit, igenis. Árulók! Maguk meg, gyilkosok! Fogja be a száját! Fogja be a száját, szikszai! Ne ordítson, fogja be a száját! Mi ez a ricsáj? Meddig akarnak itt kaszinózni? Na most aztán kifelé, egy-kettő! Ezt nem felejtem el magát. Maga erősebb azért. Kicsoda, mi? Fogja be a száját! Bérlete van, vagy miért nem így? Hagyjon már békén, a te keszed nyomóban! Hogy ez egy jó vonal. Magának ez egy jó vonal. Én? Én ilyet nem mondtam, kikérem magamnak. Mikor mondtam, hogy ez egy jó vonal? Akkor mondta, hogy ez egy jó vonal, mert hogy nem késik. Jó, igen, azt mondtam, hogy nem késik. Nem azért jó vonal, mert jó vonal. Azért jó vonal, hogy nem késik. Ez nagy különbség. Hát mondjak valamit! Így kell ráállni egy szerelvényre. Hát rendben van, ha egyszer összekoccannak az ütközők, mi van, akkor semmi. Azért van ütköző, hogy ütközzön. De ezek direkt neki mennek az ütközőnek, ami hát árt, ugye? De bemegyek az állomásfőnökhöz, és följelentem őket. Menjen, csak ne dumáljon annyi. Hát megyek is. Na, hát most meg mi van? Mi van? Úgy csinál, mintha nem tudná. Most állt rá a mozdony a szerelvényre. Na. Nem bírom a sötétet, halálfélelmem van a sötéttől. Különben nincs halálfélelme? Ne beszéljünk a halálról, jó? Nem a halálról beszélünk, a félelemről. Arról se beszéljünk, jó?
Csak most ismertük meg, és már el is tűnt. Ennyi egy ember. Már fixre megbeszéltem egy barátommal, hogy velünk utazik, de a családja rábeszélte a szocira. A gyámügy is, doki. Az, honnan tudja? Már mondta onnan. Én? Hát ki? Hát mikor? Idefelé csessze meg. Ja, nem emlékszem, de ha mondtam, mondtam. Ez volna a megoldás. Róla beszél? Minek kérdezi? Hát kiről? Ne ordítson, azért ordít, mert maguk elárulták? Ezt visszautasítom, vegye tudomásul, hogy följelente magát rágalmazásért. Följelenteni azt tud, őt is fel akarta jelenteni. Mert megölte a postást. A barátja tette. Ide a rozsdás bökőt, hogy ő volt. Csak visszaütött. Mit mond? Nem kussolt, nem fogta be a pofáját, nem engedte, hogy a földbe tapossák, mint maga, meg maga, meg maga, meg én. Úgy viselkedett, mint egy ember. Mondjak valamit, én még egy kicsit irigyeltem is, amikor azt mondta, hogy csak oda. Azt hittem, hogy utazik valakihez, hogy várják az állomáson, aztán végig mennek az akácfasoros úton a városba, aztán még bele is karol valaki, de az biztos, hogy nem engedik a csomagját neki vinni. Aztán hazaérnek, eléve szaladnak a házba. A benti lámpa fénye sárga négyszöget rajzol. Sötét udvarra. Így tűz a cserépkájába. Emlékeznek arra, hogy milyen illata van a pottogó fenyőfa tuskónak. Ember úgy bekiszorítja a hátát. A jó meleg csempének. Csupa mosolygó arc veszik erőt. Érzi, hogy szeretik. Hogy fontos vagy nekik. Elég! Mit hazudozok itt össze-vissza? Mint a szállopott kenyérbe dugott névjeggyel. Nem tudnám befogni azt a fogatlan pofáját? Arra gondolok, hogy az antik népek mennyire megbecsülték az öregeket. Ők ugyanis tudták azt a bölcsességet, hogy fiatal mindenki lehet, az nem kunszt. De öregnek lenni, túlélni háborukat, vihart, szenvedést, az már majdnem művészet, uraim. Mondjak valamit! Megyünk! Észre se vettem. Ez egy jó vonal, sohasem késik. Na és? Ma este erre megyünk? Jöhetünk erre is! Ez tényleg nem rossz vonal. Ugye mond? Amerre nincsen alagút. Legalábbis ma este. Ja. Tényleg. Akkor hova készül? Vizelni kérem. Mert ugyebár, amíg a szerelvény az állomáson tartózkodik... És biztos, hogy csak vizelni? A vonatvezető a lelkemre kötötte, hogy figyeljen magukat. Kérem szépen, momentán úgy érzem, hogy nagyobb dolog nem... Na menjünk, elkísérem. Fél, hogy mi is kilépünk. Miért félne? Ma hallja, levonják a prémiumából. Hány forint egy kiugrott nyugdíja? Plusz áfa! Hát, végeztem. Mondja, mi bajuk van maguknak? Mit ugrálnak? Kapják a nyugdíjat. Utazgatnak. Ide-oda, méghozzá ingyen a MÁV jóvoltából. Nem kell dolgozni. Semmi felelősség. Eltartsuk magukat. Maguk meg aztán. Tudja, hány oldalas jelentést kell nekem írni erről az eseményről? Miért nem becsülik meg magukat egy kicsit? Szóljon már többieknek is. Magára hallgatnak. Jó. Szólok. Aztán nekem ne ugráljanak itt. Értsük? Értsük. Mehetek? Mehet. Mi ez a nagy csönd?
számolós játék. És ki számol? Károly. És ki szól? Bozsó. Na, Bozsókám, szóljon már. Az szép. Ja, úgy könnyű. Hol vagyunk? Az alagútban. Kifelé vagy befelé? Maga már föl van? Azt hittem régen leszel. Nem tudok aludni. Hát akkor minek utazik? Nem mindegy, hogy hol nem alszik. Hol vagyunk? Ugyanott. Nem ott, ahol szeretne. Elmesélj, amit álmodtam. A nőkről, mi? Na, námolj magáról. Egy egész rajbiciklizett mögöttem. Megyek, mielőtt valaki elfoglalja a fürdőszobát. Jó reggelt! Miből gondolja? Nem magának mondtam. Nekem adja az üveget? Nehogy adom! Alszol még kicsikém. Halukáját szépen, jó? Ez egy olyan jó kis gyerek. Öröm vele utazni. Előbb-utóbb vissza kell adja a szüleinek. Ráér majd, ha iskolába jár. Évekig akar itt lakni vele a vonaton? Most hány éves? 73. A gyerek! Ja? Az 4. Jövök! Hogy került megint ide, Csesszemek? Lekéstem a temetést, ugye? Én nem ment vissza az ellenvonattal. Hát, az kellett volna. Hol van a szép nagy koszorúja? Elcseréltem. Ez a kisebb is elég lesz. Csak a féltestvérem volt. Maga minden nap mosdik. Miért? Túlzásnak tartja? A maga dolga, de könnyebben kap fertőzést.
Az ember adjon magára, a nőkkel dolgozik. Az ékszerész szakmában nem lehet senki büdös. Ramcihoz! Gondolkodtam éjjel. Ne menjek a szakszervezetbe. 50 évig fizettem nekik a tagdíjat. Hát kutya kötelességük állást adni. Állásba akar menni. Nem akarok úgy járni, mint az a Lukács. A végén már nem bírta idegekkel. Mert nézze, a hetenként egy-két helyettesítést is adnak. Hát egy hegedűsre mindenütt szükség van, nem? Mit tanácsol? Fordítsak, vagy kérjem meg őket szépen. Keresnek, nem vagyok itt. Nem is ismernek, sose láttak. Kérem, az előbb itt állt egy idős férfi. Kérem, én az vagyok, vagy öregebbre gondol? Nem, egy másik férfi. Hát az öregember kollekciónk itt van. Pedig esküdni mertem volna, hogy ő az. Biztos, hogy ő volt. Kicsoda. Talán keresni tetszenek valakit? Igen, egy régi tanárunkat. Mintha ő állt volna itt az előtt. Tanárról nem szolgálhatunk. Viszont van egy gyönyörű szép 28 karátos antik aranyláncom. Szegény felesége mi volt, érdekli? Köszönöm, nem. Menjünk. Na, elmentek. Ki jöhet? Hála Istennek. Ezek magát keresték, remélem tudja. Tudom. Miért nem akart velük találkozni? Mondjuk valamit, biztosan elbuktatta őket. Nem, én buktam meg. Miféle tanár vagyok én? Oda állhatok a volt tanítványaim elé azzal, hogy mi lett belőletek, mert belőlem ez. Azt szégyelje magát, aki miatt ide került az éjszakai személyre. Ja. Van egy jó hosszú kis utca Budán. Csupa gazdag ember lakik ott, telekukák. Minden ház előtt, hát nem hiszem, vendégségek, fogadás, lazac, meg kaviár, hogy mit ki nem tudnak ezek dobni, de akármikor odaérek, hát a szemetesek már megelőztek az autójuk. Ha bármilyen korán oda megyek, a kukások már minden zsákmát elcsakliznak az orrom előtt. De mondjak valamit, most kitolok velük. Veszek egy elemet a lámpámba, és éjjel megyek oda. Ha jó, beleharaptak a kutyák a seggibe. És akkor nem is utazik velünk ma este? Hát egy utat kihagyok, de már hozok maguknak egy kis ingyenséget. Főkötöm a lámpámat a sapkámra, hát mert akkor mind a két kezem szabad. Mondjak valamit. Egyszer már én akarok győzni. Értik? Na mi van? Már kukorékolnak a vén kakasok? Jó reggelt, talán. Itt két rendes utas valami balogot keres. Én nem nyomozok, engem nem érdekel, hogy mibe keveredtek, de még egy jelentést. Nem akarok írni magukról. Világos? Világos. Maga meg nem, hogy a temetésre, de még a feltámadásra se fogod érni. Csak távoli rokon volt. Nem is ismertem. Készülődnek. Látom, már nagyon készülődnek. Csak tudnám mire. Nem mindegy, hogy néz ki az ember. A használt cikkipar bizalmi kérdés. És végül is Európában vagyunk, nem? Figyelem! Szemét vonat érkezik a harmadik vágányra. A vágány mellett kérem vigyázzanak. Hordánra vártam, én nem száll le. Nem akarok találkozni azokkal, akik kerestek. Tudja, a volt tanítványom. Jó, van, már engedjem már. Na uraim, viszlát. Este ugyan itt. Viszontlátásra. Viszlát. Úgy gondoltam, hogy először kérni fogom őket. Aztán, ha nem hajlandok, elkezdek ordítozni. Mit szól hozzá? Remek stratégia. Ezt ajánlom. Képzelje, hogy fognak csodálkozni a szemetesek, ha lámpával letarolom előttük az egész utcát. Mondjak valamit? Hát ez legalább 40 kuka. Ó, hát ez egy aranybánya. Csak
kéne hozzá egy partner. Azért ketten mégis könnyebb volna. Rám ne számítson. De azért mindent bele, hajrá! Sok sikert! Mit néz? Azt a gyönyörű nyakát. A nyakamat? Minek? Erre a gyönyörű nyakra egy gyönyörű ékszer illik. Tanár úr! Tudtam, mi hogy a tanár úr az. Azonnal megismertük, csak nem találtuk meg a vonaton. Nem ismer meg, tanár úr. Igen. Csizmadi a olajos... Ne, fordítva! Összeházasodtunk, nem tetszik emlékezni már, az iskolában is együtt jártunk. A dongó, dongóra. A dongó. Emlékszik? Csíksaikám, hallja? A dongó. Viszontlátásra! És mellettek mi van? Mi nagyon jól vagyunk, tényleg nagyon jól vagyunk. Jól vagyunk, tanár uram, egyébként minden. Hát ezért mondtam magának, hogy ez jó vonal, mert sose késik. Nem úgy jó vonal, hogy jó vonal, hanem a késés szempontjából. Érti? Lehet. Egyébként tudja, hogy mennyit késett ez az óra az utóbbi 40 év alatt? Gőzöm sincs. 2 másodpercet. És hogyha nem hiszi, én szívesen bebizonyítom magának, mert az órás özvegye, akitől én ezt az órát 1949-ben... 2 másodpercet? Na ne izéljen. Hát ezt egy kisgyerek se hiszi el, nagypapa. A gyerek. Te jó Isten! Állj! Álljanak meg! Állítsák meg! Állítsák meg a vonatot, a kicsi fennmarad! Álljanak meg! Álljanak meg! Álljanak meg! Álljanak meg! Álljanak meg! Álljanak meg!